Van neked, hazzunk. Add ide. Az kit videózom? Helcsi. Videózni, Noé, mit veszünk? Még egyszer, még egyszer. Ajjaj, nekem most... Ne videózz rá! Most a harmadik, figyeljünk. És már fosig, néz hátra. Úgy fogom szeretni, figyelj. No! Jön az állam! Ebben fogom megvenni Gábor. Ne hozzá, Noémi! Szia, Heli! Amúgy alapban miatt lett meg a kamerát, hogy ne kamerázzanak. Csak aztán túlságosan távol voltál. Szeretlek, Dóri! Én is. Most már engem! Szabi! Mi az benne, Dóri? Semmi. Kinek készítesz videót? Mi? Kinek készítesz? Magamnak. Hogyha szomorú lesz, akkor megnézem és majd felvidulom. Fizulj fel Bella, Dóri! Így jön, és már eljutál. Hol, menj már! Gyere, ugrunk már, te